Műsorunk főtámogatója a Szerencsejáték Zrt. Mit adtak nekünk az oroszok? Csajkovszkit, Prokofjevet, Stravinskit, Chagall, Dosztojevszkit, Puskint, Tolsztojt, Csehovot, Tarkovszkit, és még úgy hosszan sorolhatnánk. Persze ilyen háborús időkben nehéz a kultúrára, egy kis emberiségre is gondolni. Pedig az orosz kultúra sok mindenen átívelt már zenétől, balettig, szépirodalomtól a filmekig. Bár a magyar történelem nem éppen zárta szívébe a mindenkori Oroszország felbukkanását, mégis rengeteg orosz választotta Magyarországot új hazájának az évszázadok során. Épp ahogy a kiskitérővel Budapestre érkező Olga is. My name is Olga Lo, and I'm a watercolor artist. Basically, yeah, I'm from St. Petersburg, and I lived there till I finished Academy of Arts. After that, I moved to Canada, and I lived there 3 years and something. After that, I understood that I'm freezing to death, and I need to do something with that. So I moved here, and I live here for more than 7 years already. I teach basically fine arts, a lot of urban sketching, and a lot of watercolor techniques. Usually they are someone who already have some profession, which is not really connected to art. Like I have judges and programmers, so they're not like artistic people from the social perspective, but they like arts and they like to create, and a lot of them had misconceptions that they should be creative or something. If you will become brave by painting, you will become braver in life. I like classes outside because in this case people have a lot of inspiration inside, like outside, and they don't need to draw from the picture. Before they will be able to paint what they want, they need to understand how it works. Because if you want to paint what you don't see, you need the theory. If you want to paint what you see, you don't. You can just go for it. Once upon a time, I had a situation. I was doing the first layer, and I had a fireman ringing in my door because there was like a fire alarm somewhere, and I was like, I cannot stop. Can you wait a bit? Because there may be not fire there, you know, but my painting will definitely just be KO if I will stop like this. You need to build this connection with the city. Otherwise, you're a stranger. Every time we draw in a different place, and they can meet other people as well, so they feel more at home because they start to like walk around the city and say like, I've been here, I sketched it, oh, and it was a funny story. So you start to have some stories. I'm very happy to share this experience and this exhibition with people. Budapest with love. So it's kind of like a bit of play with words because I'm Olga Lo, and it's not translatable to another language, so it's love. And it's kind of like Budapest with me and with love. I believe that it is a process, and that's why my exhibition called like a journey of finding home and love and connection. Through the past years, I understood that home is not something like the place where you were raised or a place that you just come home after work, but it's you yourself, and doesn't matter where you will go, if you will start to show up, start to show some love and connection to the place that's around you, you will feel home everywhere. I paint with watercolor mostly. It's very comfortable to bring with you. So I like that it's like versatile. I can take it with me, paint anywhere, and I don't need to have the huge bag of something. So for me, it's the technique that is going naturally in my life. I think the most important thing that should be taught in the schools is building resilience
and building this ability not to give up, you need to try. Yeah, so you need to stay curious. And if something doesn't work, you need to ask yourself, like, were you just disgusted doing it again? Or it was just complicated to do? And what do you feel about this? So it's a lot of honesty should be placed in art. From what I met among Hungarian people, like, that was cuteness, right? So because how I meet people, I sit on the street and draw in something. No one is offending me, you know, in this moment. They say like, oh, it's so lovely. So my experience with Hungarian, what is lovely, you know, because I'm not doing something that, like, I don't know, make people annoyed about me probably. So that's it. What is your favorite Hungarian word? Csütörtökön. Hantik. Meg tudjátok mondani, hogy kik jöttek legkorábban kis hazánkba? Jó, rossz a kérdés, mert hát kihez képest, mihez képest érkeztek legkorábban? Amikor a magyarok még nem lakták a Kárpát-medencét, avarok már akkor is voltak például itt velünk. Velük mégsem tudunk interjút készíteni, habár itt élnek bennünk. Ahogy nem tudunk gepidákkal, longobárdokkal, hunokkal, szkítákkal sem. Tisztelgünk viszont a Föld élő dokumentumai előtt, ahogy az ENSZ becézi a világ kb. 350 millió olyan emberét, akik a mai napig természetközeli körülmények között élnek a mindennapokban. Legközelebbi nyelvrokonaink, a hantik és a mansik is ilyenek az Urál keleti vonalától egészen az Ob folyóig. De erről meséljen inkább Vitali, aki nem mellesleg nyelvész, és csodálatosan megtanulta ékes anyanyelvünket. A nevem Vitali Szigeljetov, én Nyugat-Szibériában születtem, Hanti-Mancsatalan körzetben, ahol nőttem föl. A falu neve a Pugjuk, oroszul, Hantiul a Pugjuk Puhol. Egy évig tanultam magyarul Balasi Intézetben, ahol teljesen kezdő szinttől kezdtem tanulni. Most beszélek hantiul, oroszul, magyarul, angolul és egy kicsit finnül. Két hazámmal most. Van egy otthonom, mármint ahol születtem, ez a Hantiföld, és van egy választott hazám, ez Magyarország. Első éveimben itt Magyarországon főleg a gasztronómia volt a kihívás volt nekem számomra, mert olyan húsos, zsíros ételeket én nem ettem. A Hanti-Mancs földön általában napi szinten halat eszünk inkább. Halász családból származom, és az nagyapám, édesapám is ezzel foglalkozott. És akkor benne például van egy vidő, mint ez egy csukafog, amit vidi mondjuk a törzsöt, vagy a családunkat. Az én a legkeletiebb csoport vagyunk, ilyen vahi hantik. Nem találtam azokat az információkat, amire voltam kíváncsi. Például milyen élet volt akkor, amikor, nem tudom, élt még egy nagyapám. Itt minden információ, minden segítséget, minden, amit az én nekem, a lelkemnek kell, itt mindent megkapom. Most én 2 éve dolgozok a Nyelvtudományi Kutatóközpontban, a nyelvészetekkel és a néprajzosokkal együtt egy projektben, aminek a fő célja a Schmidt-Éva hagyaték feldolgozása. Schmidt-Éva egy nagy magyar kutató, aki dolgozott és élt hantik között. Célja volt a folklór gyűjtés, mert a nyelvanyagok eléggé már voltak felgyűjtve, például a Reguli, a Pápai József által, a Munkacsi Bernát által, és akkor a Schmidt-Évának az volt a dolga, hogy 100 év múlva mondjuk újra menni ezekre a területekre, és megnézni és felvenni a mostani helyzetet a hantik és a mancsik körében. Amikor első hanti ABC született, vagy létrejött, ez 1930-as években volt, és akkor latin alapú volt. És most, amikor áttért a cirillírásra az egész mondjuk objúgor írásbeliség, vannak még problémák, főleg a nyelvjárási megkülönböztetéseknél, hogy egy adott mondjuk hangot jelöljük papíron, vagy akár így írásban. Az orosz nagyon erősen jelenik meg, inkább én úgy mondanám, hogy 100%-ban a gazdasági, politikai és mindenféle más társadalmi szinteken. És most azon dolgozik a Hanti-Manci kormány is, illetve a kutatóintézetek, a kutatóközpontok, hogy nem az orosz szavakat lehessen átvenni, vagy ne kelljen átvenni, hanem a Hanti-Manci hagyományos írás, vagy a fonetikai megfelelő formából, hogy lehessen írni az új szavakat. Például van egy, hogy ilyen, nem tudom, a
klub, ez egy ilyen nemzetközi szó, klub, és akkor hantul nincs ilyen, jelenségnek nincs az a neve, és akkor lehessen írni, hogy klub. Klub, kelup. És van egy olyan történet, hogy egy csónakos testvér, amikor volt egy nagyon nagy árvíz, és akkor az egyik csónak, ő elment ilyen nyugat felé. Elment, és nagy család ment el, és akkor, amikor ezt mesélik az emberek, akkor mondjuk a magyar kutatók, több helyen ez megmaradt, ez a monda, rájönnek, hogy ez a nagy valószínűséggel a magyarokról szól, mert mégis nyelvrokonok vagyunk. Úgy szoktak kezdeni mondjuk az iskolákban, mondjuk akár a hanti iskolában, vagy a Hanti-Mancsa körzetben levő iskolákban, hogy a számoktól kezdik, mert ez a leghasonlóbb, vagy ez a legközös, és akkor például 6-ig stimmelnek a számok, hogy I, Katkan, Kolm, Nyele, Vet, Kut. És akkor van persze fogváltakozás, nagyon sok dolog, ami most mondjuk elmondom, akkor egy átlagos magyar ember nem jön rá, például, hogy malakvölvön. És ha kicsit lassabban mondani, mint külön két szót, akkor malak az meleg, völvön van. A testrészek, mondjuk vér, kéz, mi is mondjuk vér, a magyar mondjuk szív, hanti mondjuk, hogy szím, és akkor szem. Hanti emberek nagyon egyszerűek, mármint főleg akik ilyen vidéken élnek, akik horgásznak, vadásznak. Ilyen emberekkel is Magyarországon lehet találkozni, de mondjuk nem városokban, nem Budapesten, hanem mondjuk vidéken. Ez egy hasonló dolog, de itt Budapesten, akivel itt a barátaim, ismerőseim többsége, nagyon mondjuk művelt. Mindenkinek van egy mondjuk felső oktatásban szerzett diplomája, és akkor több nyelvet beszél. Nálunk, inkább a hantiknál és mancsiknál inkább egy kicsit lassú a folyamat, és a fő foglalkozás nem csak mondjuk a mostani értékrendszerhez alkalmazkodik, mondjuk a pénz, a nem tudom, ingatlant megszerezni, hanem a természethez közeli való lét, és illetve tevékenység. Ha azt mondom, törökök, van még bennünk tüske. Rendesen. Igaz? Ugye? Az a 150 év alapjaiban változtatta meg az akkora világ élvonalába tartozó Magyarország helyzetét, pedig a törökök imádnak minket. Ugye láttátok a 7. évadunkat? Barátként, testvérként, az egyetlen olyan európaiként látnak minket, magyarokat, akik megérthetik őket. Befogadták Rákóczit, Kossuthot az emigrációkkal. És annak a 150 évnek is már 326 éve volt. De erről meséljen inkább Can. A szüleim azok az 50-es évek elején nagyon fiatal diákokként, egyetemi hallgatóként jöttek Magyarországra, és a történelem hálójába kerülve itt maradtak. És én itt születtem, itt 55-ben. Az első 8 évemet azt itt töltöttem Magyarországon, Budapesten, majd kikerültünk Németországba, Lipcsébe. Ott nem törökként szerepeltünk, hanem a magyar család voltunk, tehát én ott Németországban, mint németül nem tudó magyar kisfiú kerültem kerültem iskolázásra. Tehát a magyar identitásom az igaziból ott alakult ki, hiszen magyarnak vallottam magam, és magyarként is viszonyultak hozzám. Amikor visszaérkeztem, akkor valahogy az terjedt el, hogy én német vagyok, elfelejtették az előző életemet, és az iskolában viszont, ahova aztán gimnáziumban elkezdtem járni, ott viszont törökként kezdtek viszonyulni hozzám, tehát hirtelen ez a magyarság valamiféleképpen elveszett, amit én ott megszereztem. Ugye az identitás nem az feltétlenül, amit az ember belül él meg, hanem van egy másik is, amit az emberről mondanak. Végül is a Finnország az a feleségemen keresztül, a Zsuzsán keresztül jött képbe. Nagyon fontos volt a mi kapcsolatukban, hogy ő neki is, hogy mondjam, több identitása van, ő másképp viszonyul ehhez, ő teljes mértékben megéli mind a kettőt. Én meg inkább, ha definiálni kéne, akkor azt mondom, hogy inkább nem élem meg egyiket se teljes mértékben. Az, hogy hogy tud hozzájárulni az egyik kultúra a másikhoz, az jobban érdekel engem, mint hogy tételezem azt, hogy
a sakktáblán a két kultúra egymással milyen viszonyban van. Tehát az egyik kultúra szempontja, hogy tudja gazdagítani a másik kultúrát, de nem úgy, mint ha én külföldi kultúra vagyok, hanem az, hogy a valódi hozzájárulása annak a kultúrának. A Törökországgal való kapcsolatom nagyon konfliktusos, és ezért, ha nem muszáj, akkor nem megyek. Pontosan ezt a fajta identitáskérdést kavarja fel. Nem szerettem az egri csillagokról beszélni sose. De nem szerettem a gólya-gólya gilicét sem, és nem szerettem azt a nagyhasú török császárt sem, meg ezeket mind nem bírtam, ezeket a dolgokat, mert úgy éreztem, hogy ezek engem valamiféleképpen támadnak az én identitásomban. Engem a filmgyár udvarán állított meg a producer, és azt mondta, hogy ő szeretne csinálni Széchenyiről egy filmet. És hogy én írjak valamit erről. Mivel akkor éppen nem volt más vagy jobb dolgom, ezért azt mondtam, hogy jó, hát írok egy szinopszist. Úgyhogy írtam egy szinopszist, hát elolvastam néhány könyvet Széchenyiről. Írtam egy szinopszist, és egy idő után azt mondtam, hogy a Jenőnek azt mondtam, hogy na jó, nekem nincs ilyen kiforrott álláspontom, vagy vízióm, ami történelmi vízió Széchenyi szerepéről. És viszont volt az én barátom, némileg mentorom is, a Bereményi Géza, aki azt mondta, hogy a Gézával együtt meg tudnám írni. És akkor behívtuk a Gézát ebbe a kalandba, és akkor elkészült a Hídember. Gyerekkoromban nekem a családunknak viszonylag sok zsidó ismerőse volt, akik már nem tudom pontosan hogy, de meséltek erről a 44-45 teléről. És ezt én egy olyan szörnyű történetnek tartottam. A rendszerváltás után ezek a kérdések újból így felbojdultak. És akkor mondtam én, a látításában egyébként, hogy hiányzik egy jelentősebb gesztus. Addig, ameddig nem állnak cipők a Dunaparton, addig nem lehet fixálni valamit a legújabb magyar történelemben. Tehát, hogy valamit helyre rakni. Nagyon fontos, hogy az ember a történelmét vállalja. Moldávok. Nehéz ügy. Mondtam mindig a töri tanárom, de akkor most egyszer és mindenkorra jegyezzük meg. Tehát van Románia keleti régiója, Moldova, és tőle keletre van a Moldáv köztársaság. Élt itt Puskin, de itt volt valószínűleg a legkeletibb csángó falu, Csöbörcsök is. Én Moldáviában születtem jó sok évvel ezelőtt, akkor még Szovjetunióhoz tartozott. Palágyi Tivadar vagyok, 67 júniusában születtem, én budapesti vagyok, és a francia tanszéken dolgozom az ELTE-n. ELTE Szláv és Balti Filológiai Intézetben dolgozom. Kolozsváron az egyetemen ismerkedtünk a francia tanszék előtt. Én érkeztem körülbelül pár napja, maximum egy hete, Tivadar aznap érkezett, nem? Hogy egy nappal korábban. Én román irodalomra kaptam az ösztöndíjat, de valójában engem az érdekelt, hogy én ott kiviszek egy öreg biciklit, és ott én majd a kalotaszegi falvakat fogom szépen bejárni. Ez volt az én titkos tervem, ami egy picit módosult annyiban, hogy ott én meghallottam, hogy Angela moldáviai, tehát beszarábiai, és akkor nekem valami beindult így a fejembe, hogy ez egy jó információ, és amikor kimentem a folyosóra, rögtön oroszul szóltam, hogy Gyévuska gavaritje paruszki, hogy talán ő beszél is oroszul, és akkor ezzel sikerült így valamiféle kapcsolatba lépnünk. Ugye, amikor én hazamentem még aznap Budapestre, akkor nekem a határon az összes iratomat ellopták a zsebemből, és köztük ott rá volt írva Angelának is a címe. Hát, telefon nem volt még akkoriban, tehát amikor én egy hét múlva visszajöttem, akkor elég komoly kutatómunka volt, amíg én így Moldávról Moldávra haladva, egyik kollégiumtól a második haladva őt megtaláltam. 3 nagy, gyönyörű, szép lányunk van, nekik ezt meséljük, ezt el se tudja képzelni. Na jó, de hát miért nem kértél valakitől egy mobiltelefont? Olyan csoporttársaim voltak például Romániában, ott Kolozsvárot,
aki nekem, moldávnak próbálta bebizonyítani, hogy a magyarok az mennyire makacsak, rossz indítékú, és így tovább. A legkeleti magyar telep ugye az a Csöbörcsök. Én ott 91-ben jártam, és akkor még ott a helyi tanítóval beszéltem, ő mondott családneveket, amiről ő tud, hogy ezek magyar eredetű családnevek, de ilyesmi, hogy temető, vagy archívumok, vagy anyakönyvek, ilyen nincs. Tehát itt annyiféle határváltozás volt akár csak az elmúlt 100 évben, hogy ilyesmit nem is nagyon lehet remélni. Tehát annyiszor váltottak Ciriről latin betűre, meg vissza, meg annyiféle ország volt, hogy ilyen valószínűbb az, hogy a husziták a szerémségből húzódtak ugye keletre, ennek van Kelet-Romániában egy Hus nevű, Huszváros nevű város, ami ennek a nyomát őrzi, és Csöbörcsök is valószínűleg egy ilyen huszita telep lehet. Tehát 92-93-as tanévben ugye Kolozsváron voltunk, és 93 őszétől már nagyjából Pesten voltunk, és hát 94 tavaszán már folyékonyan beszéltél magyarul. Az első 3 évet az apusammal és az anyósammal, a nagyszülőkkel éltünk ugye együtt, egy lakásban, és akkor a kedves apósam, aki ő maga is egy polihisztor és poliglóta volt, és akkor ő tette föl a kérdést, hogy mi milyen nyelven fogunk beszélni a gyerekekkel, ezt meg kell beszélni. És te voltál, aki azt mondta, hogy nem, ne legyen francia, legyen valamelyik, hát valójában anyanyelvem, hát ugye, és akkor legyen a moldáv. Igen, hát aminek olyan szempontból is volt jelentősége, hogy anyósom sok időt töltött velünk, tehát akkor igazából így volt egy közös nyelv az unokákkal. Hihetetlenül ugye az egész mai napig ez a posztszovjet térség él tovább, és megmondom őszintén, hogy valamikor sokkal közelebb érzem egy ilyen posztszovjet, legyen kirgiz, legyen grúz, vagy örmény, vagy bielorusz emberrel, mint egy mostani ilyen nacionalizmusban nevelt fiatal ember, aki csak a saját országának a nyelvét hajlandó tanulni és azon beszélni. A gagauzok nagyon sokszor a példájuk, de még a 2000-es években ugye érdekes volt magyarok számára, mivel a gagauzok autonómiát kaptak, ugye 150 000 vannak körülbelül, és sikerült nekik Moldáviában, ami manapság 3,5 millió lakosságú, ugye egy olyan országban még autonómiát kapniuk. Amikor ezt az autonóm státuszt megszavazták, ezt a moldáv parlament szavazta meg. A lényeg az, hogy voltak Európai Uniós tisztviselők ezen a szavazáson, és mindent megtettek, hogy ne legyen autonómia. Oroszok, hantik, törökök, moldávok. Van, akikkel nem volt mindig konfliktusmentes a kapcsolatunk, van, akikkel persze most sem az, de olyan is akad, akikkel testvérnépként tekintünk egymásra. Ahogy mindig is, a nemzetek kapcsolatát, egymás iránt érzett bizalmát az egyéneken keresztül lehetett felépíteni. Köszönet ezért nektek Olga, Vitali, Csán és Angéla. Műsorunk főtámogatója a Szerencsejáték Zrt. Műsorunkat támogatta a hellowine.com. Műsorunkat támogatta az Agrárminisztérium. A Merc Dental.